Háborúról és a háborúból, vagy háborún, háborúról, háborúnál is. De jó, hát itt például az oroszok minden adatunkat elvitték, nyugodtan vigyétek te. Ukrán háború, na a háborúban így is olyan háború. Miért hazudott a kormány 2022-ben a kampányban az orosz hekkelés tényéről? Hazudott? Első világháború, a háborúba, a háborútól. Csak bocsánat, ne hadd válaszolj, még csak nem, mert aztán szegények. Jó, csak szegények. Jó, oké. Csak tehát azt akarom, látják, hogy ragaszkodok magukhoz, még beléjük is kapaszkodom. A kamerának ellenőrizzük le a számát, a gyártási számát, nem megkörözzük most. Jó napot kívánok, miniszterelnök úr! Hadd adjam át ezt a mappát. A háborúba, hogy a háború nem kora háborús áradat, a háborúból a háborús karnak háborút. Összejöttünk ma, hogy megszüntessük azt a szégyen, hogy Hódmezővásárhelynek van a leghülyébb polgármestere Magyarországon. A háború felé, a háborús tapasztalat. Minden háború nyeri a háborúból. A háborúról. Háborúnak a háborús háború mi? Bevisznek bennünket egy atomháborúba, mondja már meg valaki, túlélhető-e? Hiroshima, Nagasaki, ezek egyértelműen megmutatják, hogy egyáltalán nem élhető túl, mindenki meghal. Mindenki elveszik mindent. A háborúnál is, az ukrán háború, a háborúban így. Magyarok, lesz eurótok, az lesz ráírva rubel. Is olyan háborúba, első világháború, a háború. Amennyiben Oroszországot katonai vereség fenyegeti, ebben az esetben Oroszország használni fogja a nukleáris ütőerejét. Magyarul, amennyiben Ukrajna győzne, ebben az esetben a világ elpusztulhat. A háborútól a háborúba, hogy a háború nem kora háborús áradat, a háborúból a háborús karnak háborút, a háború felé háborús tapasztalat. Minden háború nyeri a háborúból. A háborúról. Háborúnak a háborús háború mi? Itt mindenki hülye! Itt mindenki.